Sziasztok! Köszöntünk titeket a Nyitottak vagyunk pszichológiai biztonság témájú webinárján. Én Váradi Nóra vagyok, a Nyitottak vagyunk ügyvezetője. Léci, írjatok be a chatbe egy gyors hellót, hogyha hallhatóak és láthatóak vagyunk, és esetleg mondjátok el, hogy honnan jöttetek. Ezt az eseményt, ahogy láthatjátok, egy webinár formátumban fogjuk megtartani, ezért van az, hogy a kameráitok és a mikrofonjaitok le vannak kapcsolva, és csak a panelistáinkat látjátok, de ettől függetlenül nagyon szeretnénk, hogy ez egy interaktív alkalom legyen, szóval arra buzdítunk titeket, hogy tegyétek fel a kérdéseiteket majd a chatben. És akkor először azt kérdezném, hogy ki az, aki ismeri a Nyitottak vagyunk ott. Légy írjatok egy 0-át, hogyha még nem ismeritek, illetve egy 1-est, hogyha igen. Úgy látom, hogy azért sokan vagytok, akik hallottatok már rólunk, ami szuper. De azért mégiscsak röviden a szervezetről. A Nyitottak vagyunk 13 évvel ezelőtt jött létre, és üzletemberek alapították, többek között Árvai Péter, a Prezi alapítója, azzal a céllal, hogy segítse a nyitott, pszichológiailag biztonságos és befogadó cégkultúrák létrejöttét Magyarországon. A tevékenységünknek 2 fő területe van. Az egyik az, hogy nagy társadalmi kampányokat szervezünk a nyitott és befogadó vállalati kultúra mellett, illetve tudásanyagokat osztunk meg a magyarországi üzleti közösséggel, konferenciát szervezünk, és a többi. És a tevékenységünknek a másik része pedig az, hogy ilyen nagy szervezetfejlesztési projekteket csinálunk, főleg nagyvállalatoknál, de KKV-knál is. És most akkor szeretném bemutatni a beszélgető társaimat. Egyrészt itt van velünk Bíró Ágota, az Endgame Academy CEO-ja. Ágota korábbi tapasztalata alapján ugye HR vezető volt, és most pedig egy KKV ügyvezetője. Ugye ez egy nagyon jól ismert KKV, az Endgame Academy, szóval, hogy ő is sok szempontból meg fogja tudni majd világítani a pszichológiai biztonság témáját. Itt van velünk Kis Anita is, a Heineken People direktora, és Anita tevékenységének az egyik fókuszterülete volt a pszichológiai biztonság az elmúlt években, úgyhogy várjuk majd az ő tapasztalatait is. És itt van velünk Ház Sebastian, aki pedig pszichológus, affirmatív és traumaterapeuta, és ő pedig a pszichológiai aspektusokat fogja behozni. És ugyan nem fogtok találkozni most itt a Nyitottak vagyunk csapatával, de őket is szeretném bemutatni, mert ők is nagyon-nagyon sokat tettek azért, hogy most itt legyünk, és erről a témáról beszélgessünk. Egyrészt Vági Andrea, aki az operatív mozgatórugója a Nyitottak vagyunknak, és ő ennek a webinárnak a főszervezője, Kanicser Ádám és Iricsek Zsuzsa, akik a kommunikációs csapatunkat vezetik, Garay Zsuzsa, aki pszichológus, a Nyitottak vagyunk kutatója, és azt a tudásanyagunkat, amit a pszichológiai biztonság témájában készítettünk, és valahol itt van, és meg is mutatom nektek. Ennek Garay Zsuzsa a szerzője, majd be fogjuk rakni a linket, ahonnan ezt le tudjátok tölteni, de a nyitottakvagyunk.hu per resources az oldal, ahol ezt meg tudjátok találni. Itt van velünk László Zsuzsa is, aki a Nyitottak vagyunk vezető trénere, facilitátora, és ő az, aki biztosítja, hogy szuper jó pszichológiai biztonsággal kapcsolatos tréningeket tudjunk csinálni, és Kápolnai Katalin, aki pedig a pénzügyi vezetőnk. És akkor mielőtt itt feltenném az első kérdést a beszélgető társaimnak, először arról is szeretnék beszélni, hogy miért ez a téma, miért foglalkozunk mi ezzel, és szerintünk nagyon fontos az, hogy ez nem csak egy HR trend, nagyon fontos, hogy egy HR trend is, és nagyon örülünk annak, hogy az üzleti döntéshozók körében is ez egy olyan téma, amivel mostanában sokat foglalkozunk, és amit nagy érdeklődés övez, de ezzel együtt azt is gondoljuk, hogy ez egy tágabb, ennek van egy tágabb társadalmi kontextusa is. És szeretném ide behozni Francis Fukuyama Bizalom című könyvét, amely arról szól, hogy a bizalom az egy nagyon fontos, de láthatatlan társadalmi tőke, ami formálja a gazdaságok, intézmények, szervezetek, közösségek működését,
és Fukuyama szerint a bizalom az egyik legfontosabb erőforrása a társadalomnak, ami meghatározza azt, hogy mennyire tudunk együttműködni, mennyire tudnak működni a szervezeteink, és végső soron azt is, hogy mennyire sikeres egy ország. És hogyha itt körülnézünk magunk körül 2026-ban, akkor azt láthatjuk, hogy ez a bizalom, ez a társadalmi bizalom, ez eléggé megkopott körülöttünk. Ugye itt 2026 elején megkérdőjeleződik a nemzetközi világrend, Magyarországon egy választási év van, amely teljesen a végletekig polarizálja a társadalmat, vagy aminek a kapcsán bárkiről tulajdonképpen bármit lehet mondani, és ez a feszültség, ez sokszor nem áll meg a munkahelyek kapujában, hiszen a munkahelyeken is ugyanazok az emberek dolgoznak, akik ebben a bizalmatlan, bizalomszegény és bizonytalan közegben élnek. És azt gondoljuk, hogy pont ezért válik a munkahely különösen fontossá, mert paradox módon éppen a munkahely lehet egy olyan tér, ahol tudatosan lehet valamilyen más kultúrát építeni, ahol stabilitást, kiszámíthatóságot és emberi biztonságot lehet teremteni, még akkor is, hogyha a körülöttünk levő világ egyre inkább kiszámíthatatlan. És itt kapcsolódik be Amy Edmondson munkássága, aki azt gondolom, hogy a pszichológiai biztonság kapcsán talán a legismertebb kutató, és ő azt mutatta ki, hogy azokban a csapatokban, ahol az emberek megmernek szólalni, ahol hibázni mernek, ahol kérdezni mernek, anélkül, hogy megszégyenítéstől vagy retorziótól kellene tartaniuk, ott az emberek nem csak jobban érzik magukat, hanem jobban is teljesítenek, és kreatívabbak, innovatívabbak. Tehát talán ebből rakhatjuk azt össze, hogy ennek van egy humán aspektusa, és van egy üzleti aspektusa is, és most mi majd mind a kettőről szeretnénk ebben a beszélgetésben szót ejteni. És akkor rögtön fel is tenném hozzátok az első kérdésemet, Ágota, Anita és Sebi. És azt szeretném először kérdezni, hogy a ti tapasztalataitok alapján mennyire érzitek azt, hogy ez a társadalomban tapasztalható bizalomhiány és feszültség megjelenik a munkahelyeken, és hogyha megjelenik, akkor annak konkrétan mi a formája? Nekem erre egyébként egy kicsit nehéz válaszolnom, mert hogy én nagyon törekedtem az életemben arra, hogy találjak nem toxikus helyeket. Valószínűleg nagyon törekszem a biztonságra, tehát olyanokat, ahol jó dolgozni, és egy idő után pedig így vezetőként is az volt az ambícióm, hogy teremtsek ilyeneket. De egyébként coachként, meg vezetőfejlesztőként, meg azért HR vezetőként is láttam eléggé eszement dolgokat, és a munkatársaim is hoztak magukkal olyan sérüléseket, amik azt mutatják, hogy mondjuk az elmúlt 10-15 évben biztosan a munkahelyek, az iskolák és a szervezetek ilyen nagyon pontos lenyomatai a társadalomban látható állapotoknak, viszont ezzel párhuzamosan, hogy van remény, tehát nem csak a rosszat szeretném mondani, hogy ezzel párhuzamosan éppen azért, mert olyan nagy a bizalomhiány, meg annyira van igényük az embereknek erre a biztonságra, viszonylag kis erőfeszítéssel lehet nyerni szerintem ezen a területen, tehát hogyha elkezdünk ebbe az irányba dolgozni, hogy legyen bizalom, legyen biztonság, akkor nagyon-nagyon pozitívan értékelik azt az emberek, és ez nyilván minden vállalatnak üzletileg is megtérül, hiszen maradnak olyan vezetők mellett, akik erre figyelnek. Uh-huh. Sebi, te erről hogyan gondolkozol, mint pszichológus? Én azt a momentumot emelném, hogy az Ágota mondott ott középen, hogy láttál olyanokat, akik azzal jönnek, hogy már korábban milyen terhet. Hiszen ma bizalom, az konkrétan egy ilyen, vannak vele, tehát vannak genetikai, mondjuk ilyen predispozíciók, vagy vannak genetikailag meghatározott tulajdonságaink, amik bizonyos embereket érzékenyebbé tesznek a bizalmatlanságra, bizonyosokat meg jobban megengedik nekik, hogy bizalmasak és megbízzanak másokban, de ezzel együtt ez egy tanult viselkedésmód. Tehát, hogy ez egy alkalmazkodás a kontextushoz. Gyakorlatilag ha abban növök föl, hogy nem bízhatom a szüleimben, az óvónőben, az iskolában, a munkahelyen, az egyetemen, a munkahelyen, nem tudom, akárhol találkoztam autoritásokkal, vagy olyan személyekkel, akik az én kontextusomat meghatározták, hogyha azt tanulom meg tőlük, hogy ők nem kiszámíthatóak, hogyha nekem állandóan arra kell figyeljek, hogy milyen retorzióért, ha hibázok, ha nem tudom, megszégyenítenek a
a másságom, a nem olyanságom miatt, hogyha van egy ilyen általános negatív hangulat körülöttem, akkor én bizalmatlan leszek, mert ez az adaptív. Ez garantálja azt, hogy én biztonságban maradok. Szóval szerintem lehet, hogy így a bizalom definícióján érdemes ezt így bedobni először, hogy ez nem egy döntés feltétlenül valakinek a részéről, hogy akkor én most megbízom a cégbe, vagy nem, hanem ez egy ilyen idegrendszeri beállítottság, aminek nagyon sok tapasztalati alapja van, tényleg a legelső tapasztalatainktól, gyerekkorunktól fogva. Kicsit így hasonlít, most nem akarom itt túl pszichologizálni ezt az előadást, de kicsit hasonlít egy ilyen kötődés elmélethez, hogy tényleg így vannak ilyen alapvetően minket meghatározó, hogyan viszonyulunk a világhoz, meg a másikhoz, és hogyha abba így nagyobb teret nyer az óvatosság, meg a bizalmatlanság, akkor ez lesz az alaphelyzetünk. És ezt fogom kivetíteni, ha 3 évesen ez vált be, és utána úgy maradtam az iskola rendszeren keresztül, akkor a munkahelyen is ez lesz velem, de én is hiszek abba, csak hogy akkor megint, amit az Ágota mondta, rákapcsolódjak, hogy én is hiszek abba, hogy azért ezt lehet javítani. Tehát, hogy ennek ez nem amennyire nem egy döntéskérdés, és amennyire tapasztalat, annyira átírható. A tapasztalatok átírhatóak, és én megtanulhatom azt, hogy hogyan kell egy következetes, egy pozitív céges szervezet, céges környezetben hogyan lehetek én is jobban nem tudom, bizalom alapú gondolkodású bevezetői belül. Szerintem egyszerre húztad ki alólunk a talajt, és adtál némi reményt itt a végén, mert ugye így arról beszéltél, hogy ez egy predispozíció, hogy ezt ugye tanuljuk, ez benne van a szocializációnkban, az oktatási rendszerben, és hogyha mondjuk visszamegyünk Fukuyamához, akkor ő ott ugye felhoz egy ilyen kategorizációt, hogy melyek azok a társadalmak, ahol tipikusan nagyon magas a bizalmi szint, például a skandináv országok, és te mondjuk egy érdekes helyzetben vagy, mert ugye pont és skandináv országban élsz magyarként, és hát azért Magyarország eléggé a spektrumnak a másik végén van. Szóval, hogy akkor ez egy ilyen nehéz helyzet, nem? Hogyha nehéz mondjuk helyzet, de ezt hagyj üssem már le, mert ez szerintem tök fontos, amit mondasz, hogy igen, ez a skandinávok nem azért bíznak jobban. Tehát ha 80% náluk a bizalmi index, akkor nálunk 40. És a legalacsonyabbak azok ilyen 15, mondjuk dél-amerikai országokban. Ez a hatalmas különbség, ez nem azért van, mert a norvégok ilyennek születnek, hogy ők jobban megbíznak, hanem egyszerűen abba a környezetbe születnek bele, ahol a kontextus az, hogy az intézményrendszerek tartósak, a politikai stabilitás tartós, a gazdasági állapot tartós, és abba tök könnyű megbízni a rendszerben, és a vállalatokban is. Nálunk meg abba születtünk bele, hogy szüleink, nagyszüleink, dédszüleink, mindenki egyfolytában, az intézmények, a vállalatok, mindenki változott, a nézőpont változott, a keretrendszer változott, a politikai helyzet változott. A bizalmatlanság volt, vagy van, még talán mindig, így az első számú ilyen túlélési eszközünk egy ilyen gyorsan változó és instabil környezetben. Tehát ez mindenket összefügg, de a cégek ma Magyarországon a stabilitás felé mennek, meg a következetes működés felé, meg az autentikus működés felé, akkor ez fölülírható, mert hogy tapasztalat. Anita, te ugye people direktorként ezt pontosan meg tudod figyelni, hogy az emberek mennyire bíznak a vállalatokban. Neked ezzel kapcsolatban így mi a gyakorlati tapasztalatod? Egyrészt azt gondolom, hogy visszakanyarodva még az első mondatodhoz, nagyon is meghatározza az, hogy milyen külső környezeti hatások érnek minket a társadalomnak, hogy léte, azt, hogy egyébként hogyan vagyunk a mindennapjainkban. Egyrészt a legtöbb időt evidencia, de így van, a legtöbb időt azért itt töltjük, vagy ha nem is itt, mert home office-ban, de hogy egymással. És hogy nyilván maga a vállalat is egy mini társadalom, nekünk is megvannak a saját szokásaink, folyamataink, rituáléink, működésünk, és hogy én abban hiszek, hogy a mi dolgunk az, hogy olyan jó dolgokat teremtsünk a kis mini társadalmunkban, ami aztán hatással lehet kifelé, és hatással lehet a nagyobb társadalmi működésekre is. Az, hogy ez mennyire tud sikeres lenni, tud, de nem könnyű, és picit rákapcsolódva a változás gondolatmenetére, én azt gondolom, hogy az elmúlt néhány évben ez nagyon nehéz lett.
és nem akarok mindig visszamenni a Covidig, de mégis valahogy azt gondolom, hogy talán az volt egy ilyen nagyon masszív felismerés mindenkinek, hogy igenis vannak olyan dolgok, amire nem tudunk készülni, és amiről nem tudjuk, hogy micsoda, és mégis működni kell, és biztonságot kell adni a kollégáinknak abban, hogy mi majd megmondjuk, hogy hogy fogunk ebből jól kijönni, holott fogalmunk sem volt róla. És aztán ugye szinte véget sem ért, vagy ki tudja, hogy egyáltalán ez véget ért-e, de hogy itt kis környezetünkben aztán ugye jöttek a különféle gazdasági nehézségek, infláció, és egyébként a szervezeti változások is ennek megfelelően, mert nagyon sok szervezetnek reagálnia kellett erre. Mi ugye FMCG cégként azt is nagyon látjuk, hogy az a bizonyos fogyasztói bizalom sem tért vissza, tehát hogy van egy általános bizalmatlanság, csak ezt így megerősítve, amit Sebi is behozott, hogy nagyon nehéz ebben a közegben mégis azt megteremteni, hogy akkor legalább itt nekünk legyen biztonságos, és ami ebben a mi szerepünk, és ahogyan ezt talán látni tudjuk, az nyilván az, amiket szintén az elején behoztál, hogy lehet ez teljesítményromlás, lehet egy növekvő fluktuáció egy adott területen, ami akkor nekünk azt mondja, hogy ott esetleg rá kell nézni bizonyos dolgokra, és lehet az egy példát hagy mondjak, és talán avval jobban meg tudom világítani. Volt egy esetünk, ahol egy toxikus vezetőt távolítottunk el a szervezetből. És önmagában azt gondolom, hogy az a döntés, hogy ezt megtettük, ez is egy nagyon fontos eleme annak a tanulásnak, amiről Sebi beszélt, hogy igenis van következménye a dolgoknak, és hogyha mi azt mondjuk az értékrendszerünkben és az értékeinkkel, hogy bizonyos viselkedések nem elfogadhatóak, akkor láttatjuk a szervezettel, hogy az ilyen viselkedést nem toleráljuk. Ugyanakkor ennek volt egy előzménye, hogy azért jó néhány évig ez a vezető nagyon sikeres vezetőként, a csapatával együtt nagyon sikeres vezetőként működött. És hogy kellett valaki a csapatból, akinek, és ezt Sebi nálam jobban meg tudja fogalmazni, de hogy én azt úgy fogalmaztuk meg, hogy akinek ez nem volt oké, mert a többiek valahogy elfogadták, hogy jó, ő ilyen. És nem érkezett az a jelzés. És ez pedig nyilván egy következő dologgal, vagy pillére ennek a vállalati működésnek, hogy legyen rá folyamat, hogy hol lehet szólni, és lehessen szólni, hogyha valami nekem nem oké. De hogy visszatérve a kérdésedre, igen, lehet jeleket látni, de sajnos nem mindig. Tehát, hogy ez azért nem annyira egyértelmű számunkra sem mindig, hogyha ez jelen van a szervezetben. Ez tök érdekes, hogy behoztad, hogy volt egy olyan ember, akinek ez nem volt oké, és szerintem itt válik el az, hogy megvannak-e a megfelelő jelző mechanizmusok, vagy folyamatok a cégen belül, vagy az automatizmusok, hogy ezek felismerődjenek, vagy pedig kell egy ember, kell egy munkatárs, aki felemeli a kezét, és beleáll, és azt mondja, hogy nem oké. És én erre lennék kíváncsi, Ágota, és itt téged kérdeznélek, mert ugye te nagyvállalatokat is, KKV-t is láttál, szóval, hogy nagy tapasztalatod van ebben, hogy szerinted most ebben hol tartunk így Magyarországon? Hogy inkább az van, hogy vannak ezek a első fecskék, akik magukra vállalják egyénileg, vagy pedig vannak olyan szervezeti kultúrák, amelyek igenis felismerik a helyzeteket. Én most egy kicsit a középiskolások felől indulnék, ez furcsa lesz, de megértitek majd mindjárt, hogy miért, és visszacsatlakoznék a Sebihez, ugye mi középiskolásokkal foglalkozunk, és mentoráljuk őket, és felkészítjük őket az életre, hogy valami jó dolog történjen velük. És sajnos azt tapasztaljuk, hogy maga az iskola, ahogy ezt Sebi mondja, vissza tudom igazolni, Magyarországon arra szocializálja a gyerekeket, hogy ne emeljék föl a hangjukat. Tehát a tinédzserek egy ilyen tanult tehetetlenségben vannak. Nagyon egyszerű a példa, megfogalmazzák, hogy mondjuk van egy tanár, aki bullyingol 10 gyereket egy osztályba, erre én mondom, hogy szuper, akár segítünk, beszélünk a szülővel, beszélünk a tanárral, megpróbálunk neki segíteni, hogy megoldjuk a helyzetet, és lezár nem csak a gyerek, hanem a család is, hogy ezt bizony nem lehet. Tehát ez egy nagyon-nagyon fontos dolog mindenkinek, aki emberekkel foglalkozik munkahelyen, hogy a gyerekek ezzel a tanulással érkeznek be a munkahelyre, a saját problémájuk kezelésének vel kapcsolatban. Tehát nem állunk jól.
szerintem, és sajnos az, amit az Anita mond, azt ilyen a saját HR vezetői múltamból is vissza tudom idézni, hogy nagyon gyakran van az, hogy ugye mivel nagyon nagy az üzleti nyomás, ezért egy csapatban megfogalmazódik az, de hát ő egy kiváló szakember. Hát ő a legjobb szélzesünk, ő a legjobb fejlesztőnk. Toxikus, nem baj, kibírjuk. Tehát még akkor is, hogyha egyébként felszínre kerül a dolog, HR vezetőként az ember beleütközik abba a falba, hogy hát de ér-e annyit a kultúra, mint amennyit ér az üzlet. Tehát, hogy szerintem ez nagyon nehéz, de én akkor is az optimizmus hangja leszek minden egyes alkalommal, amikor itt ezeket elmondjuk, mert azt gondolom, hogy ettől függetlenül mindenkinek, aki érti a dolgát, és mindenkinek, aki észreveszi, hogy valami történik, az a feladata, hogy ezt nagyon tudatosan kezelje. Tehát igen, iszonyú nehéz HR-vezető, én is kiégtem HR-vezetőként, tehát tudom mondani, hogy iszonyú nehéz beleállni ezekbe a harcokba, de bele kell állni. Tehát, hogy ahhoz, hogy előre menjünk, és ehhez kell rengeteg bátorság, meg kell szerezned önmagadnak a támogatást, kell, hogy legyenek partnerek, akik segítenek. Úgyhogy nem jól állunk szerintem Magyarországon, de egyébként máshol sem, ugye aki nemzetközi vállalatnál dolgozott, tudja, hogy ott is vannak problémák, és Anitával biztos hosszan tudnánk beszélni arról, hogy nem csak a COVID, de mondjuk, hogy szerintem az fontos látni, hogy ezek nem szándékos dolgok. Tehát van egy cégkultúra, amit lehet, hogy tök jól működik. De például a vezetők elkezdenek titkolózni, mert cégeladás történik. És akkor, amikor vagy egy nagyobb leépítés, és amikor bejelentik, akkor utána azt mondják, hogy hát nem bízhatok meg benned, de az a vezető aláírt egy NDA-t, nem mondhatja el, hogy mi fog történni, és utána a munkavállaló természetesen nehéz. Ezek nehéz helyzetek, de ezek létező helyzetek, és az a kérdés, hogy utána hogy kezeljük, milyen integritással, milyen támogatással. Szóval kicsit összefoglalva, vagy ilyen madártávlatból tulajdonképpen azt mondod, Ágota, hogy az ilyen első fecske is nagyon kevés, mert hogy még mindig nem érkezett el az oktatásban az a váltás, hogy ebből a tanult tehetetlenségből ki tudjunk jönni. Szóval, hogy még a következő generációban, tulajdonképpen még az alfa generációban is, amikor ők majd belépnek a munkaerőpiacra, még tőlük is kicsit azt várhatjuk, hogy lehet, hogy már nagyobb mértékben teszik szóvá sérelmeiket, de hogy még ez most se feltétlenül lesz átütő, illetve sokszor a szervezeti kultúrában sincsenek meg azok a folyamatok vagy mechanizmusok, ami azért azt jelzi, hogy hosszú út áll még előttünk, de én itt még egy picit hátralépve Sebi, téged kérdeznének, mert ugye látsz egy másik kultúrát, ráadásul egy skandináv kultúrát, és én a tanult tehetetlenséggel kapcsolatban kérdeznélek. Én is sokat éltem én Dániában, és nagyon láttam ott, hogy mekkora különbség van ilyen értelemben, szóval, hogy te mit tapasztalsz, hogy egyrészt a tanult tehetetlenség náluk az a magyarországi átlaghoz képest milyen, és feltételezem, hogy kisebb, és hogyha kisebb, akkor szerinted miért? Tehát, hogy ez így miből adódik össze, mi az a secret sauce, ami oda vezet, hogy mondjuk így jobban belemernek állni a dolgokba, vagy hogy igen, szóval, hogy jobban tudják a saját érdekeiket képviselni. Szerintem ez is visszamegy oda, hogy milyen tapasztalatokkal nőttél föl óvodától kezdve. Tehát én Norvégiában élek, de dán-svéd ebből a szempontból ilyen óvodapedagógiai, iskolapedagógiai szempontból ugyanaz, hogy ott ez a részvételi demokrácia az óvodában az úgy néz ki, hogy ott megkérdezzük a gyerekeket, hogy mit akarnak enni ebédre, mit csináljunk délután, bizonyos keretek között, de szoktatjuk őket arra, hogy a te hangod az hallva van. Tehát, hogy mi te vagy lehet egy véleményed, a szükségleteidet fölvállalhatod, és azt bizonyos keretek között a többiekkel egyeztetve, kicsit csiszolgatva, de szépen. És akkor a óvodában még csak ez, hogy nem tudom, mit csináljunk délután, az iskolában már esetleg az is, hogy milyen tananyagból tanuljunk, hogy hogyan legyen a vizsgáztatás, azt is elmondhatod diákként. Iskolarendszer, vagy a iskolarendszer végén, mondjuk a kezdő munkavállalóként, meg az egész meeting kultúra Norvégia. Dániában ott ilyen nagyon elsőre magyarként rendkívül unalmasak az első meeting, mindenkinek a véleményét meg kell kérdezni. És úgy megyünk körbe, hogy szépen mindenkit meghallgatunk, te mit gondolsz erről, te mit gondolsz, és akkor a vezető esetleg elmondja, hogy akkor
ez vagy az a vélemény, hogy illeszkedik bele a cég profiljába, lehetőségeibe, adott igényeibe, de valahogy van az a vonal megy végig felcseperedés során, hogy az én hangom az számít, az én szükségletemet ki. A tanultehetetlenség ennek az ellentét, amikor azt élem meg, hogy hiába mondom. És akkor lehet, hogy azt is hiába mondom, hogy ma rántott húst tennék pürével az iskolába, mert azt se fogják meghallani, meg az is lehet, hogy amikor bullyingolnak az iskolába, minek mondjam? Hát úgyse lesz. Sőt, még az lehet, hogy nem elég, hogy következménye nem lesz pozitív, hanem még esetleg vissza is üt rám, mert a tanár marad, kiderül, hogy én mondtam, akár a csoport is ellenem fordulhat, mert miért csináltam én balhét, miért vagyok én az, aki állandóan panaszt tesz. Szóval van egy ilyen szépen végigfolyó tapasztalatom arról, hogy jobb itt csendben, jobb az, ha egy kicsit így visszahúzódok, leszek egy ilyen elkerülő kötődésű kis ember, aki azt mondja, hogy én el vagyok, felveszem a fizetésem, azt elmegyek. Ugye az a nehézség ennek céges szempontjából, hogy az elköteleződést nagyon, nagyon rontja. Tehát ott, ahol azt élem meg, hogy az én hangom az úgy sincs rendesen meghallva, meg az én véleményem úgyse számít, ott nagyon nehéz viszont elvárni a cég részéről azt, hogy egyébként én meg részt vegyek, tényleg így tevékenyen, meg úgy egész személyiségemmel a cégbe. Akkor lesz egy ilyen minimalista hozzáállásom, hogy épp a szükséges alapot lehozom, de amúgy nem fogom. És akkor nem leszek innovatív, akkor nem leszek kreatív, akkor ha megkérdezik a véleményt, nem fogom elmondani, mert azt tanultam meg, hogy se számít. De ez is tök fontos, bocsánat, tehát ez is tanult, abszolút egy szocializáció, tanult tehetetlenség. Aha. Akkor maradnék itt most a vállalati szférában, mert azért mégiscsak azt ígértük a résztvevőinknek, hogy mi majd itt mondunk tippeket azzal kapcsolatban, hogy mit lehet csinálni, hogy egy munkahely Magyarországon 2026-ban pszichológiailag biztonságos legyen, és most épp ott tartunk akkor a gondolatmenetben, hogy ugye egy csomó olyan dolgot hozunk magunkkal, amiken így nagyon-nagyon nehéz változtatni, és hogy így kinyitottuk a gondolkodást erről a témáról, és visszamentünk egészen az óvodához, középiskolához, de mondjuk egy gyakorló HR-vezető, vagy Learning and Development vezető ugye most van ott abban a helyzetben, hogy ezzel az emberanyaggal, akiknek ezek a tapasztalatai, és így szocializálódott, valamit kezdenie kell. És nyilván tök jó lenne, hogyha nem kellene generációkat várnunk, nyilván tudjuk, hogy az ilyen típusú mindset change az nagyon sokáig tart, és nem azt reméljük, hogy akkor most itt a mai beszélgetésünk kapcsán majd holnapra minden megváltozik, de hogy mégiscsak, szóval, hogy akkor így mit lehet csinálni most? Szóval, hogyha ez az emberanyag, és azt érzékeljük egy cégnél, hogy alacsony a pszichológiai biztonság szintje, akkor mit lehet tenni? És Anita, itt téged kérdeznélek először, mert ugye mesélted azt, hogy itt az elmúlt években nagyon nagy hangsúlyt fektettetek erre, és hogy értetek is el eredményt, ami meg egy optimizmussal tölthet el minket, hogy elmeséled, hogy ez mi volt ez a projekt? Alapvetően projekt részei voltak, azt mondanám, de hogy három olyan alapvető pillér van szerintem, ami kell és ami megalapozza, és aztán nyilván rengeteg eszköz, meg szervezet specifikus dolgok jöhetnek szóba módszertanilag, de én azt gondolom, hogy az első és nagyon fontos az, hogy tényleg mi a mi vállalati kultúránk, mik azok az értékek, mik azok a viselkedések, amik mellett mi elköteleződünk. És nyilván ezt mindenki tudja, ezt az analógiát, hogy persze ez fontos, és mindenkinek van, de hogy ne a falon legyen, hanem a mindennapokban ezt éljük. És ugye itt jön be a következő, hogy oké, de hogyan látjuk, hogy ez tényleg működik, hogy ezt éljük a mindennapokban, hogy kellenek olyan folyamatok, kell egy rendszer, ami támogatja ezeket a törekvéseinket, és nekem örök kiégés ide vagy oda, de örök törekvésem marad a vezetők fejlesztése. Én nagyon akarok hinni még 20 év után is abban, hogy igenis van ebben dolgom, van ebben eredmény,
folyamatos kommunikáció és folyamatos tudás átadás és együttműködés olyanféle módokon is, hogy nekik maguknak is, a vezetőknek is adjunk arra teret, hogy minél színesebb csapatokban, ne funkcionálisan, hanem össze-vissza csoportokban minél többször találkozzanak, minél inkább támogassuk azt a környezetet, ahol meghallgatjuk egymást, ahol el lehet mondani a velünk történt dolgokat, ahol a másiktól is kapok erre esetleg ötletet vagy segítséget, abban a hitben élve, hogy nyilván, ha ezt egy szűkebb vagy akár tágabb vezetői csoporttal tesszük, akkor ez azért a szervezetben is le tud csorogni. És nyilván itt a vezető kiválasztás is egy fontos dolog, és annak a ahogy Ágota fogalmazott, bátorságnak a megléte, hogy viszont, hogyha valaki nem ezeket az értékeket és nem ezeket a viselkedéseket éli, akkor ott legyen bátorságunk arra is, hogy őt igenis kitegyük a szervezetből. Mert van, amikor ez egyszerűen nem fér össze, és ezek persze nem könnyű dolgok, és a vezetőfejlesztés sem egy könnyű dolog, soha nem hagyjuk abba, akkor is, ha nem túl pozitív visszajelzéseket, és volt olyan vezető az életemben, aki azt mondta, hogy tudod, hogy miattad részt veszek ezen a workshopon, de egyébként én nem hiszek ebben a vezetőfejlesztésben. Hát nyilván ott nehéz dolgunk van, és nehéz bármivel is tovább lépni, de hiszek abban, hogy ezek a beszélgetések azért adnak, és mindenki visz belőle el valamit, és tanul. De szerintem eszközszinten ez az egyik, ami fontos, és tényleg az, hogy legyen rendszere, ez egy másik nagyon fontos dolog, hogy tudják azt a kollégák, hogyha valami nem oké, akkor azt hogyan, kinek jelezhetik, akár anonim módon, akár névvel. Ugye nekünk van erre egy megoldásunk, anonim módon is lehet jelezni, de egy rendszerben vagy akár személyesen vannak olyan kollégák a szervezetben, akiknek lehet jelezni azt, hogyha valami nem oké, és hogy utána ennek van egy kivizsgálási folyamata, tehát hogy nem állott meg, hogy jeleztük, hanem hogy tényleg vannak következmények. Szerintem ez egy másik lényeges dolog, és hogy mérjük azt, hogy mi történik. És hogy méritek? Hogy lehet ezt mérni? Volt egy... Szerintem ezt is többféle módon lehet, és nyilván szervezeti mérettől vagy lehetőségektől függően ezek különböző dolgok lehetnek. Kaphatunk visszajelzést direktben is, lehetnek fókuszcsoportos beszélgetéseink, különböző tematizált beszélgetéseket szoktunk tartani. Nekünk maga a pszichológiai biztonság az a vezetőfejlesztésen túl vagy amellett a sokszínű és befogadó kultúra melletti elköteleződésünknek egy nagyon fontos része. Így ezért sok olyan beszélgetésünk van, ahol egy-egy téma köré akár a fiatal, éppen visszatért anyukák, vagy apukákkal volt tavaly beszélgetésünk. Tehát, hogy különféle témákba, de mindig behozzuk ezt, hogy hallgassuk meg egymást, hogy oké az, hogyha elmondom azt is, ha nem vagyok jól, vagy valamivel küzdök éppen. Szóval ebben is szerintem lehet így a szervezeti klímát mérni. Vannak erre jól ismert eszközök, mint mondjuk egy dolgozói elkötelezettségfelmérés, ezt is hosszú évek óta használjuk, és van benne több kategóriát, és nagyon sok kérdést teszünk fel, de van egy olyan kategória, ami kifejezetten a befogadó környezettel foglalkozik, és arra tesz fel kérdéseket, hogy mennyire érzem azt, hogy engem itt elfogadnak, hogy mennyire tudok visszajelzést adni, mennyire kapok visszajelzést a vezetőmtől, és talán 3 vagy 4 éve tettük be azt a plusz kérdést ebbe a kategóriába, hogy a vezetőm törődik velem. Ezek azok szerintem ilyen alap eszköztár, és nyilván hát benne lenni a szervezetbe, és nagyon, nagyon sok olyan beszélgetést, interakciót folytatni, amiből információt tudunk szerezni. Még egy pillanatra maradnék a vezetőknél, és én ebben látok egy változást.
mert ugye mi évek óta próbáljuk ezt a témát felszínen tartani, és mondjuk még 2 évvel ezelőtt is sokkal inkább úgy éreztem a beszélgetésekben, hogy ez egy ilyen könnyed témaként van, ilyen nice to have-ként van kezelve, hogy persze majd, ha lesz időnk egyszer, akkor foglalkozunk a pszichológiai biztonsággal, nyitott vállalati kultúrával, és hogy olyan, mintha most ez így elkezdene élesedni, mint hogyha így nagyobb lenne ennek az egésznek a tétje. És kíváncsi vagyok, hogy ti hogy látjátok, szóval ti láttok ebben változást, hogy ez a témához hogyan állnak hozzá üzleti döntéshozók? Mennyire veszik ezt komolyan, vagy éppen könnyeden? Ha még egy pillanatra, bocsánat, magamnál tartatom a szót, akkor hagy hozzam be azt, hogy nekünk a tavalyi évben, mondtam, a vezetőfejlesztés, nyilván ennek többféle módja van, hogy hogyan tesszük, de a tavalyi évben nekünk ez volt a fő témánk, a pszichológiai biztonság, és azért volt ez, mert hogy nyilván igen, érezzük azt, hogy a kiszámíthatatlanság és a bizonytalanság az egyre nagyobb, illetve a változás, amit azt gondolom, hogy már mindenki talán unja ezt a szót, de hogy ebben élünk. És hogy ebben elveszett az a vezetőknek is az a magabiztossága, hogy én tudom, hogy mi történik, nekem vannak válaszaim, és azért talán az ő részükről is én azt látom, nagyobb lett az igény, hogy beszélgessünk ilyesféle dolgokról is, mert nekik maguknak is szükségük van erre. Ágota, te hogy látod ezt? Én úgy látom, hogy van egy ilyen kettős hatás, tehát egyrészt tényleg beérett az elmúlt 15-20 évben Magyarországon felkészített vezetői réteg, akik már értik, hogy mi az, hogy inkluzió, akik külföldön is tanultak erről, stb. És annak van egy pozitív hatása, mert ugye azért, hogy mondjam, nyitottak vagyunk is, sok éve dolgozik, meg más szervezetek is sok éve dolgoznak most már befogadói kultúrán, tehát ennek mindenképpen van egy pozitív hatása, de azért szerintem van egy nagyon erős negatív hatás, ez az Amerikában zajló folyamatok, amik azért nagyon sok vállalatnál szerintem effektíven stoppolták azt, hogy inkluzióról beszéljünk, és van, ahol ez magával vitte, vagy pont, hogy kikényszerítette, hogy jó, akkor most ne inkluziónak, vagy ne diversity-nek nevezzük, hanem nevezzük ezt most pszichológiai biztonságnak. Ez mindig az adott vállalatnak, vagy akár a HR-esnek a kreativitásán múlik. De azért azt ne felejtsük el szerintem, hogy én ugye inkább nemzetközi területen dolgoztam, most viszont egy magyar cégnél, ami azért nem úgy magyar, mert mégiscsak nemzetközi területre készítünk fel fiatalokat, tehát hogy azért szerintem egy átlag magyar KKV-ban meg nagyon kevés olyan vezető van, aki a Anita által említett vezetői tréningeken tudatosan részt vett, hogy egyáltalán felismerte ezt a problémát, és szerintem az, hogy változott a munkaerőpiaci helyzet Magyarországon, szerintem kevesebb a nyitott pozíció, mondjuk ezt most nem tudom, hogy honnan fogjuk bizonyítani, én mondjuk a Hayes 2026-os elemzéséből, tehát kevesebb a nyitott pozíció, ami azt jelenti, hogy a munkáltatók nincsenek olyan nagy nyomás alatt, hogy az employer brandjüket javítsák. Nem akkora a nyomás. Bizonyos pozíciókban igen, de más pozíciókban nem annyira. Tehát, hogy én úgy látom, hogy ez nagyon nehéz. Én nagyon elkötelezett vagyok ugyanúgy, ahogy az Anita, hogy vezetőként mindent meg kell tennünk. Ez a saját üzleti érdekünk egyébként. Tehát az előző kérdésedre visszautalva, ennek egy stratégiai célnak kell lennie. Én azért imádok HR-esként CEO-nak lenni, mert nem kell már vitatkoznom senkivel azon, hogy ez egy stratégiai cél, amire időt kell szánni. Tehát az nem lehet stratégiai cél, mert az, hogy a szélzesek kimennek az utcára és keresnek új vevőket, arra természetes, hogy szánunk időt. Arra is kell időt szánni, hogy beszélgessünk arról, hogy te hogy vagy, és mire van szükséged. És legyen health check, és legyen pulse survey, és értsék meg, hogy én integritással működöm, vagy sem, és ha nem, akkor arra adhassanak visszajelzést. Tehát, hogy mindaz, amit Anita szuper eszközöket elmondott, arra kell időt allokálni, mert ha nincs, akkor nem fognak a vezetők fejlődni ebben. És szerintem ez egy nagyon fontos dolog, és nagyon sok helyen elromlik.
Tehát szavak szintjén megvan, hogy persze, meg tudják is, hogy mit kell csinálni, csak éppen nem tervezték bele az ókárjai közé, hogy már pedig, na én ezt szeretem csinálni, hogy az ókárek között igenis ott van, hogy az emberek legyenek jól. És, és arról beszélünk, hogy hol tartunk ebben, milyen a fluktuáció, milyen a megtartás, milyen gyorsan tudunk rekrutálni. Én egy kis cégnél dolgozom, ahol nem fizetjük halálra az embereket, mert ez az oktatási szektor. Mégis szerintem sokkal gyorsabban tudok rekrutálni, mint egy csomó más cég, és ez annak köszönhető, hogy a kultúra látszik, érződik, elmondják, stb. És ez egy üzleti előny. Tehát ez nem egy ilyen szép érzés, hanem üzleti előny. És Ágota, én nagyon szeretem a posztjaidat, így LinkedIn-en szoktam követni. Tulajdonképpen egy-egy posztban olyan, mintha ilyen apró tippeket adnál a saját gyakorlataidon keresztül, és nem konkrétan arról, hogy most a pszichológiai biztonságot hogy lehet fejleszteni, de valahogy mégis mindegyiknek olyan, mintha az lenne a végkicsengése, hogy mitől fogják a munkavállalók jól érezni magukat a cégnél, hogy meg tudsz osztani ilyen jellegű kis trükköket, mert hogy nyilván egy nagyvállalati környezetben is lehet, hogy valahol van erre vezetői szándék, meg folyamatok, meg egy komoly stratégia, de ezért inkább azt látjuk, hogy ilyen ad-hoc tevékenységek vannak. Én nem szoktam általában támogatni az ad-hoc hozzányúlást egy szervezeti kultúrával kapcsolatos témához, de sokszor még az is jobb, mint a semmi. Szóval milyen kis apró dolgokkal lehet ezt elkezdeni, akár nagyvállalatoknál, akár KKV-knél, és esetleg olyan megfontolásból is, hogy lehet, hogy van olyan HR vezető, vagy Learning and Development vezető, akinek nincs erre egy komoly büdzséje. Tudsz erre tippeket adni? Igen, hát nekem sincs komoly büdzsém. Az egyik dolog az, hogy néha, ugye ezt Anita alá tudja támasztani, hogy néha elveszítjük, hogy is vannak a munkatársaink. Szerintem az egyik poszt, amit láttál, az volt, hogy úgy éreztem így karácsony után, hogy mindenki 2 hétig nem volt sehol, nem találkoztam az emberek, és nagyon szeretném tudni, hogy most miben vannak, mert hogy a karácsonyról ugye azt gondoljuk, hogy de jó, volt 2 hét szünet, de én azért az ismerősi körömben, biztos köztetek nincs ilyen, sokaktól hallottam, hogy hú, ez rohadt nehéz volt, egyedül voltam, ott hagyott a férjem, stb. És akkor így azt gondoltam, hogy kell éreznem, hogy most miben vannak az emberek. És én csináltam egy ilyen nagyon egyszerű pulse survey-t, nem volt túl gondolva, nem vettem meg nagyon drága eszközt, hanem pár kérdést kiküldtem, ahol azt mértem, hogy ő most fel van-e töltve, érti-e, hogy amikor visszatér, akkor mi a legfőbb célja, megkapja a megfelelő eszközöket, ami támogatja őt a munkájában, és azt kérdeztem még, hogy mennyire érzi nyitottnak a kommunikációt a csapatában, illetve én, mint vezető, mit tudok hozzátenni ahhoz, hogy ő neki ez az év jól induljon. Tehát kb. Ezek voltak a kérdések, és hát nagyon, nagyon jó volt, mert rögtön láttam, hogy így nagyjából most hol tartunk, és hogy vannak emberek, akik fáradtak. És nekem ez csak annyi hozott, hogy nem úgy kezdem az évet, hogy azt feltételezem, hogy itt most mindenki rohadtul kipihente magát, hanem úgy kezdem az évet, hogy srácok, tudom, hogy nem mindenki pihente ki magát, ez tök oké, akkor most egy kicsit adunk időt magunknak, hogy meg hogyan tudunk egymásnak segíteni. Tehát ez az egyik. A másik szerintem, ami egy nagyon egyszerű eszköz, én amikor mentem az engénbe vezetőként, akkor csináltam magamról egy használati utasítást, amiben benne volt, hogy nem szeretem például, hogy az emberek késnek, tehát én mániákusan időre megyek. Senki nem kapott még ki azért, hogy késett, de tök jó volt, hogy kaptak egy ilyen keretet, hogy nekem mik a nünükéim, mert mindenkinek vannak nünükéi, és szerintem adott egy nagyon nagy biztonságot, hogy ez így ki lett téve az asztalra, sőt, meg is kérdeztem, és nektek mi a nünükétek, neked mi fontos, neked mire van szükséged, és akkor valahogy ez így megteremtett köztünk egy olyan hangulatot, hogy ő elmondja marhasságait, akkor én is elmondhatom. Ez egy nagyon egyszerű eszköz, és szerintem tök jól működik, és megteremti azt a kultúrát, anélkül, hogy kiraknék bármit a falra, hogy néha megkérdezzük egymást, hogy mire van szükséged.
Illetve aki engem ismer régóta, vannak itt olyanok a callban, azok tudják, hogy én mindig kipakolom az asztalt egy teremből, hogyha megjelenek, akár trénerként, akár vezetőként, és körbeülünk. Ez néha, mondjuk amikor a British Council-nál dolgoztam, ez nagyon meglepő volt, ott nagyon sok volt az asztal, meg a soros elrendezés. Nem volt hova pakolni. De hogy ez igazán számít, és például a gyerekeknél is nagyon számít, tehát az nem normális, hogy még itt a 21. században úgy ülnek a gyerekek az osztályteremben, hogy egymás hátát nézik. Ha lehetne, akkor én ezt is megváltoztatnám. Tehát, hogy vannak ilyen nagyon apró dolgok, ezek tényleg nem kerülnek pénzbe. Egy fillérbe se kerülnek, ezek vezetői odafigyelésbe kerülnek, és szerintem nagyon jó hatásuk van. Illetve még egy nagyon fontos dolog, hogy amikor ilyen szörvéket csinálunk, szerintem sok cégnél azért lesz kiábrándultság, mert elmondják az emberek a véleményüket, de nincsen follow-up. Én most ennél csak annyit csináltam, hogy írtam egy e-mailt, hogy mik lettek az eredmények, és mire kell odafigyelni mindannyiunknak. Tehát például arra, hogy nem mindenki pihente ki magát, de vannak ilyen éves health checkek nálunk az Engine-ben, ott viszont mindig team meetingen elmondom, hogy én most azt olvastam ki ebből, hogy ezzel, meg ezzel kell foglalkozni, és fogok is, és ott tehát állandóan legyen visszacsatolás, mert különben elmondtuk, és nincs semmi, akkor az nagyon kiábrándító, az erősíti a tanult tehetetlenséget. Bocsánat, túl sokat beszéltem, úgyhogy... Nem, hát ezek szuper meglátások. Itt Beáta be is írta, és köszönjük a hozzászólásodat, hogy ő is azt tapasztalja, hogy sokszor nincsenek ilyen elvárások, meg keretek, és ezek tök jó példák voltak, Ágota, amiket mondtál, hogy néha mennyire egyszerűen is le lehet rakni a kereteket, és milyen ironikus, hogy minden tárgyhoz kapunk egy használati utasítást, de mi emberek nem adunk magunkhoz ilyet általában, de akkor úgy látszik, hogy van, aki ad, és ez tök jól működik. És a többi résztvevőnket is bátorítom arra, hogy nyugodtan kérdezzetek, mert mindjárt itt a beszélgetésünk végére érünk, és nagyon szívesen feltesszük a kérdéseiteket a beszélgető társainknak. És Sebi, még hozzácsatolnék vissza, hogy pszichológiai értelemben ezeknek az apró kis gesztusoknak, gyakorlatoknak szerinted milyen hatása van az emberekre, hogy hogyan élik meg, ezek tényleg annyira fontosak, vagy elenyészőek, hogy látod ezeknek a hatását? Szerintem mind a két terület is elhangzott, szerintem mindannyian megállapodtam. Egyik az, hogy a cég mit tehet, hogyan kreál egy struktúrát, ami kiszámíthatóvá teszi a folyamatokat, meg átláthatóvá a helyzetemet, meg látom, hogy engem komolyan vesznek. Meg amit Ágota mondott, az arra vonatkozik, hogy mondjuk a közvetlen vezető mit tehet azért, hogy én azt éljem meg, hogy itt látva vagyok, hogy az értékrendek azok így, amit a vezetőm képvisel, az egyébként egyezik a céges értékrenddel, ez ma korábban valahol elhangzott. Van egyfajta következetesség, van egyfajta olyan érzetem, hogy igazságos körülöttem a cégvilága, hogy átlátható, ami történik velem, hogy tényleg nem csak egy ilyen corporate bullshit lesz az, ami a céges értékrendszer, hanem az le van bontva, akár a vezető is, azzal, hogy elveszi a székeket, azzal mondjuk mi egyek vagyunk, mindenki számít, a te hangod is fontos elvét, így a fizikai térben is láttatja. Vagy egyszerűen egy ilyen kérdésfeltevéssel, hogy azt mondja, hogy te most hogy vagy az ünnepek után. Ezzel ugye nem kell terapeutának lennie, úgymond a vezetőnek, hanem egyszerűen csak teret ad arra, hogy kicsit ventiláljunk már, hogy ki hogy van itt. És ha van valami, amit megtehetünk egymásért, akkor azt mondtáságot, hogy és mit tudunk ezzel kezdeni, hogy akkor tegyük meg, akkor segítsük egymást azzal, lassítsunk le, halasztunk el egy projektet, nem tudom, amit megtehetünk, azt tegyük meg, azért ne kelljen, nem tudom, ha 2 napos a home office szabálya, akkor most legyen 3 napos a home office január első 2 hetében. Szóval apróságok, de ezek azt tanítják az idegrendszernek, most visszamenve a leges legelejére, amit én mondtam, hogy a bizalmatlanság ez egy idegrendszeri szocializáció. Ezzel azt tanítják, hogy itt a cégben, itt leengedhetem egy kicsit ezt a védelmemet, hogy itt az van, hogy itt meghallgatnak, itt jól vagyok, itt nem kell állandóan arra figyeljek, hogy úristen, mikor fognak engem itt most átverni. Ugye a bizalmatlanság az arról szól, hogy van bennem egy félelem arról, hogy valami negatív fog jönni. És ezek az összes ilyen gyakorlat,
amiket így mondhatok, akár céges, akár vezetői szinten, az pont azt tanítja nekem, hogy itt nem kell ébernek legyek erre, itt minden rendben lesz a körülményekhez képest, ha meg valami nincs rendben, akkor azt megoldjuk közösen. Tehát ezzel így át lehet írni azt a tapasztalatot, amit hosszú évtizedekig szereztem, mert azért az ember, azt hiszem, Anita mondta legeslegén, hogy az a tapasztalata, hogy az emberek jót akarnak, vagy mi ilyesmi volt, és az arra vissza, hogy igen, hogy bennünk van egy ilyen öngyógy, tehát nekünk nem jó bizalmatlanak lenni. Hát az, aki úgy akar bemenni egy céghez, hogy azt látom, hogy ja Istenem, itt biztos mindenki nekem rosszat akar. Hát ez senkinek nem jó. Hogyha egy cég el tudja érni, hogy akár vezetői, akár céges szervezeti szinten én meg tudom élni ezt a biztonságot, akkor én fölengedek. Akkor is, ha ahhoz megyek haza otthon, aki engem egyébként nem, akivel bizalom, vagy az autószerelőhöz még mehetek bizalmatlanul, most bocsánat az autószerelőktől, de hogy tudok differenciálni pszichésen abba, hogy ez az a tér, ami biztonságos, és ha kimegyek, politikai tér, vagy bármilyen másik tér, ott meg lehet, hogy nem annyira biztonságos. Szóval tulajdonképpen azt mondod, Sebi, hogy ezek az apró gesztusok, ezek annyira markánsak lehetnek egy embernek a, nem tudom, személyiségfejlődésében, vagy a világhoz való hozzáállásában akár, hogy meg tudnak alapvető húzarozásokat is változtatni. Nyilván ehhez kell, hogy legyen elég ilyen input, de hogy akkor itt azt látjuk, hogy egy hatalmas nagy felelősség van a kezünkben, mert hogy választhatunk olyan eszközöket, amikkel igenis tudunk azon változtatni, hogy a munkavállalók, vagy azok az emberek, akikkel kapcsolatban vagyunk, mennyire bíznak az őket körülvevő világban, ami azért nagyon nagy optimizmusra ad szerintem okot. És én lecsaphatom egy mondat erejéig, bocsánat, csak de pont a terápiás világban pont ezt csináljuk, hogy reparáljuk azt, ami elromlott máshol. De ez nem kell terapeutához jönni feltétlenül. Egy megbízható, következetes főnök, egy megbízható, következetes munkahelyi környezet, egy csoport, egy vállalat, ugyanezt meg tudja adni. Ugyanígy van ilyen reparatív funkciója. Vagy lehet abszolút egyetértek azzal, amit mondasz, ez abszolút átírható. Szuper. Itt Edith feltett egy kérdést, köszönjük Edith, hogy ha ad teret a kollégáknak ventilálni, akkor ő vezetőként mennyire tárulkozhat ki, vagy hogy az ilyen jellegű megnyílás inkább csak felfele történjen-e? Erről mit gondoltok? Én erről mondhatok egy mondatot, hogy szerintem ez nagyon fontos, hogy a vezető egy mintaadó ebben az értelemben, viszont a teret nem használhatja ilyen önkényesen, mondjuk sokszor a saját. Ez egy nagyon érdekes balanszot kell ebbe szerintem tudni teremteni vezetőként, hogy mi az, ami belőlem mintaadás, és mi az, amikor én is mutatom a többieknek, hogy oké, sérülékenynek mutatkozni, oké, fáradtam bejönni, oké, bevallani azt, hogy ezt elrontottam, bocsánat, javítsuk ki. Aztán az, hogy ez mikor hajlik át oda, hogy használom a többieket a saját érdekemre, az egy nüanszot. De mindenképpen van egy ilyen... Ez nagyon nehéz, és csak hogy így rá akartam erősíteni, amit mondtál, hogy szerintem ez a balansz, ez nagyon-nagyon nehéz, és hogy én erre így azt gondolom, hogy mondjuk így HR-vezetőként én volt olyan, hogy ezt lehet, hogy nem jól csináltam, még a kezdeti szakaszban, és akkor annyira észnél voltam, hogy azonnal lett egy coachom. Tehát, hogy meg kell találni a teret, hogy hol tudsz te saját magadra egy ilyen légző oxigénmaszkot tenni, de nem kell szerintem nagyon megijedni attól, hogy ezt az ember elrontja. Ebben is lehet hibázni. Tehát, hogy én egy ilyen őszinte ember vagyok, én nagyon, nagyon szeretem, ha a csapatommal így együtt átbeszélünk dolgokat, de nyilván vannak olyan helyzetek, ahol erre nagyon oda kell figyelni, de alapelvként nem mondanám ki azt, hogy a csapatot felé, vagy lefelé nem lehet őszintének lenni, mert akkor ez az egész integritás téma sérül. Viszont amikor úgy érzed, hogy neked támogatásra van szükséged kívülről, akkor, ahogy a Sebi mondja, akkor azt meg kell szerezni, akkor azért menni kell és nyúlni kell, és ez nagyon sok önismeretet igényel, de hát ez a vezetői munkának a kulcsa, hogy lásd, hogy reflektálj, hogy mikor nem elég már az, hogy csak most elmondod, hogy fáradt vagy.
vagy ilyesmi. Még itt a legvégére Linda egy olyan helyzetet hoz be, hogyha mondjuk sérül a pszichológiai biztonság, akkor ugye optimális esetben vannak folyamatok, ez ki lesz vizsgálva, de azt kérdezi még Linda itt a chatben, hogy ilyen esetben mit lehet még tenni, hogy ez így organikusan helyreálljon ez a kölcsönös bizalom. Nektek erre van-e valami tippetek? Nekem egy saját példám van, vagy lehet, hogy 2, és azt gondolom, hogy nagyon sok mindent érintettünk, és olyan ideális világról is beszéltünk, ahol kultúra, folyamatok, vezetők, mindenki támogatja ezt a működést, de hogy azért a valóságban ez nem mindig így van. Nekem volt toxikus vezetőm, kiléptem a helyzetből, és nyilván ez sem mindig könnyű megtenni, és nagyon sokszor beleragadunk ilyen helyzetekbe különböző okok miatt, tehát hogy szerintem nem minden helyzetben feloldhatóak ezek, és nem is biztos, hogy visszavihető, mert hogy volt-e vajon előtte pszichológiai biztonság, milyen közegben volt, egy kis csapatot érint ez a dolog, ahol sérül, vagy szervezeti szinten más megoldásokhoz kell szerintem akkor nyúlni, és van olyan helyzet, amikor vezetőt kell elmozdítani, de lehet, hogy van olyan helyzet, hogy csapattagot, és lehet, hogy igen, sokkal nagyobb volumenű dologra kell gondolni, és tényleg a szervezeti értékekhez, folyamatokhoz kell visszanyúlni. Köszönjük. Lassan itt a beszélgetés végére érünk, és számomra azért az nagy optimizmusra ad okot, hogy így összefoglalva azt hallhattuk, hogy vannak nem annyira optimális ilyen predispozíciók, ahogy Sebi fogalmaztál, tehát hogy nem biztos, hogy ez egy olyan közeg, ahol mi szocializálódtunk, ahol a legmagasabb a bizalmi kultúra, de hogy ezen lehet változtatni, és hogy ezzel lehet változtatni céges folyamatokkal, és ezen lehet változtatni vezetői hozzáállással is, úgyhogy van erre egy eszköztár, és én azt gondolom, hogy itt kaptunk erre nagyon-nagyon sok tippet, úgyhogy köszönjük szépen, hogy csatlakoztatok hozzánk, Anita, Ágota és Sebi, és mindezeket a tapasztalatokat megosztottátok. Én még arra szeretnélek titeket bátorítani, hogy szerintem itt Andi, a kolléganőm már be is tette a linkjét a pszichológiai biztonsággal kapcsolatos anyagunknak a chatbe, de mutatom, milyen nyomtatott formátumban is ez létezik. Mi is megpróbáltuk összeszedni azt, hogy akadémiai szemszögből ugye mit jelent a pszichológiai biztonság, mint fogalom, és hogy mit tehet egy vállalat egy ilyen pszichológiailag biztonságos kultúra kialakításáért, úgyhogy tényleg bátorítalak titeket arra, hogy ezt töltsétek le, olvassátok el, osszátok meg esetleg a köreitekben. Úgyhogy nagyon-nagyon szépen köszönjük, hogy csatlakoztatok hozzánk, és reméljük, hogy majd egy következő alkalommal is tudunk találkozni, akár ebben a témában, akár egy másikban, ami a nyitott vállalati kultúrához kapcsolódik. Köszönjük!